Szerbusztok! Most be fogom mutatni nektek az első napunkat Romániában. Itt már felöltözve voltam, vártam az indulást, hogy mikor szálljunk be a kocsiba. Hát igen, nagyjából így nézett ki a szoba. No de, let's go! Itt már a kocsiban ültünk, és vártuk a családtagokat, hogy megérkezzenek. Nagyjából így nézett ki a környék, elképesztően szép volt. Romániában, vagyis Erdélyben voltunk, és elképesztő volt ez a táj. Ja, és igen, megtaláltam a barátaimat, úgyhogy egy kis kommunikációra meg is álltunk velük. Ebben a tájban elképesztően jól nézett ki az a kép, amit készítettem. Nagyon gyönyörű volt, nem győztünk benne gyönyörködni. Na és hát igen, itt kezdődtek a problémák. Rohadt hideg van. 5 és 15 között valahogy, vagy lentebb. És tényleg olyan hideg volt. Nagyon-nagyon hideg volt, és megfagytunk kabátba és nadrágba. Nagyon-nagyon fel voltunk öltözve. Úgyhogy, hát, kicsit hideg volt. Ja, és igen. Akartam egy képet is csinálni, amit persze sikerült is. No de, hát igen. Itt meg már beszélgetek az újonnan szerzett barátaimmal. És, ahogyan azt mondtam, itt voltunk a határnál, az 1000 éves határnál. Nagyjából így nézett ki. Ott fent a Rákóczi-torony, majd egy őrház volt, egy vasúti őrház, amit a helyi lakosok önkéntesen felépítettek. Nagyon szép volt, és igen, az ott egy korona, a Szent Koronához akart hasonlítani. Majd végén megnéztük ezt a vízesést is. Majd vele szembe, az őrházzal szembe volt oszlop, amin a Bács-Kiskun megyének volt a neve ráírva. Összességében nagyon jó volt,